Sziasztok, kacok! Itt lennék egy újabb videóban. A csatornámon most ez egy különleges kiadás lenne, mert most unboxingolni fogok egy hoverboardot. Igen, ide a dobozára Smart Balance Wheel van írva, de én hoverboardnak nevezem, mert beír az internetre, ugyanezt fogja kihozni. Na szóval, nézzük a statisztikáját is. Itt van az oldalán, nem tudom mennyire látszik. Itt a Smart Balance Wheel, ide van írva, itt egy ilyen piros színű hoverboard, én most hoverboardnak nevezem, de amúgy feketét kaptam, van a color, és pont a fekete nincs beixelve, van a paraméterek, 12 kilótól 36 voltos, 12 km/órával tud menni, de amúgy az sokkal több, mert már ezt tudom, ezt elvileg mondták, és product model smart, igen, mert van ilyen rendes hoverboard is, ilyen nagy, ilyen fogós, specification 60x225x220, ez nem tudom annyira mi. Na, nézzük a másik oldalát. Itt ugyanez, még egyszer. Hátulján is egy hoverboard. Akkor nézzük a belsejét. Na, jaj. Ugye itt ilyen hungaroccelek fogadnak minket. Itt egy töltő. Mindjárt megmutatom, hogy hogy jó. Na és itt van Smart Drifting Scooter. Hát még igen, ilyen is neve van. Nagyon sok neve van. Itt van ilyen is, az is hiszem Bluetooth-os. Van ilyen is, sokfajta van, igen. És én azt hiszem, ezt kaptam, ezt a feketét. És nem azt hiszem, hanem tudom. Na és ugye itt van a használati utasítás, de én ezt már tudom. És menni is fogok vele. Na szóval, lenne a lényeg. Jaj, de nehéz. Nem nehéz, van 10 kiló, vagy nem, 12. Vagy nem tudom, valami a körül. Na. Nézzük is a Mester hoverboardot. Amúgy a Brundo.hu-n rendeltem, nem tudom, hogy még van-e. Én rendeltem. 2 nap késéssel, de kijött. Itt lenne maga a csoda. A csoda. Na nézzük, A-tól B-ig, vagy A-tól Z-ig. Itt van, hogy kell rajta menni. Fókusz. Úgy látszik, nem? Hát egy lábbal nem lehet, és így sem lehet. Igen. És igen, itt vannak a cuccok, még a többi dolog. Elmondtatok valamit. Itt a bekapcsoló gomb. Itt a töltő. Itt vannak, nem tudom, hogy látszik. Nem. Másik oldal. Igen, az a kis szürke rész, na azok a ledek. Ezek azt hiszem kéken világítanak. És vannak ilyen hangszórók, azok nem annyira tudom, mire jó, talán lehet rajta zenét hallgatni, de nem biztos. Ez nem olyan hoverboard, ez nem sima. És ja. Megmutattam a töltőt is. Van maga a töltő. Töltőadapter. Van egy ilyen kis hűtő rajta. Hűtse, hogy ne melegedjen fel a töltő része. Itt ugye nyilván rádugod. És itt van, nem tudom, hogy látszik, ilyen 3 lyuk van rajta.
Na, ez kell. Azt mondja, hogy hát ide fényre kéne hoznom. Igen. Ide kell bedugni. Azt mondja, hogy na, meg lesz ez. Igen, kell bedugni, és ugye nyilván bedugjátok a konnektorba, és akkor tölti. Na de most jön a legjobb rész, amit egész végig vártam, hogy kipróbálom. Mentem már egyszer ilyennel, szóval nem fogok annyit bényáskodni. És pont nincsen fény. Erre van. Jaj. Ugye így van az egész. Hát nem annyira látszik. Mivel fekete az egész. És ez pont fordítva kéne. Na. Megkapcsoljuk. The Bluetooth device is ready to pair. Szóval akkor Bluetooth-os. Hát igen, ez menő. Ugye itt vannak ez a akkumulátor, hogy a zölden világít, akkor jól fel van töltve. Ha piroson villog, akkor érdemes töltőre dugni, mert nem jó, hogy így egyszerűen mész fel, és így egyszer csak leáll az egész. Itt meg a balance, hogy most balance-ben, de jó kis lerek vannak rajta. Igen, most itt zölden világít, csak le kell nyomnom. És menjünk is vele. Jaj, de régen mentem vele. De régen mentem ezzel. Mi a szar? Álljál már. Mi van már megint? Hihetetlen. Újra. The Bluetooth device is ready to pair. Most. Igen, így néz ki. Milyen jó kis világít, amúgy nem mindegy kábelből világít így, de úgy látszik, ez a grundós igen. Hát itt csak forogni tudok, meg kicsi a hely, konkrétan ennyi. És leszállni így gyorsan meg